Eredetileg a Maderspach család honnan származik? A Maderspach család történetét egészen az 1200-as évekig tudjuk visszavinni, és erre mi nagyon büszkék vagyunk. Abban az időben a család a Rajna mentén, Köln környékén lakott. Azután a 15. században Tirolba. De mit csináltak? Azt is lehet tudni, hogy mit csináltak? Lovag nemzetség volt, hűségesen szolgálták azokat a fejedelmeket, akik akkor uralkodtak. Azután később elszegényedtek, és akkor bányászattal kezdtek foglalkozni, és Tirolban éltek. Most ott egy nagyon népes család, amelyekből egyetlen egy személy jött az akkori Magyarország területére, Bánságba, Oravica-bányán telepedtek meg, és azután ott népesedtek, sokasodtak. Tehát először csak bányászként. Bányászként, tehát mint kiváló szakemberek jöttek, mégpedig a török hódoltság után, amikor ezek a területek elnéptelenedtek, és amikor nem volt, aki megművelje a bányákat, aki ipart hozzon létre. És hát annyira jól sikerült ez a betelepítés, hogy már néhány évtized alatt vagyonos családdá vált újból az az ág is. Ugye ezt jól tudom? Igen. Hát, nagy szakértelemmel rendelkeztek, és megtalálták a bányászati kincseket, tehát hamarosan jómódúvá váltak ezek a családok. Több családot ismerünk erről a területről, akikkel keresztbe is házasodtak. Mondjuk itt megemlíteném a Hoffmann és a Buchwald családokat, akik szintén ezen a területen éltek, és a Venn családot is, akivel viszont a Selmecbányai Akadémián kerültek kapcsolatba. Tehát ezek az emberek mind ott tanultak Selmecbányán, és azután vagy a Felvidék, vagy a Bánságipar területein dolgoztak. Tehát itt volt mondjuk a magyarországi Maderspachoknak a fészke az a Bánságban volt. Hát akkor tulajdonképpen nem sokkal több mint 100 év múlva váltak nagyon híressé, ugye? Mert hogy az 1848-as forradalom és szabadságharc idején történt mindaz, ami nagyon híres nevessé tette a Maderspach családot. Sőt, hát nem véletlen említette a többi családot is, hiszen egy Buchwald lányt vett feleségül, ugye Károly? Így van. Az egyébként, hogyha visszanézzünk, akkor szépapa, ükapa, vagy hogy van? Nekünk ükapánk volt Maderspach Károly, és ükanyánk Buchwald Franciska. Ha érdem az, hogy valaki magyarként kiáll a hazáért, akkor azt lehet mondani, hogy ez egy nagy érdem. Tehát ugye az előbb mondta, hogy hírességek lettek. Én úgy gondolom, hogy abban az időben, és ha most történne ugyanez, akkor most is ugyanezt csinálnánk. Ez egy teljesen természetes dolog volt abban az időben minden magyar család számára, hogy a nagy nemzeti, a szabadságharcért mindenki kiállt. Tehát ők, én azt hiszem, hogy azt tették, ami a dolguk volt. Hagyáros-Siné Maderspach Kinga, a híres házaspár Maderspach Károly és Buchwald Franciska ükunokája, 2 gyermek édesanyja. Kinga eredeti szakmáját tekintve fényképész és filmrendező. De ma már lelkesedését és elhivatottságát látva inkább mindenki profi családfakutatónak tartja. Ő és nővére, Katalin volt ugyanis az, akik 4 éve elkezdték beleásni magukat neves őseik felkutatásába. Kérdéseket tett fel a múltnak, s a válaszok megérkeztek. Többek között arra, hogy honnan a művészetekhez való vonzódása, hiszen Kinga szabad idejében a festésen kívül ruhákat tervez és var, természetesen a reformkor divatja szerint. Mindenki tette azt, amit lehetett tenni ebbe az ügyben, nem mivel, hogy nekik Ruszkabányán egy vasgyáruk volt, Magyarország második legnagyobb vasgyára volt ez akkor abban az időben. Természetszerű, hogy amikor háború indul el valahol, akkor a vasgyárak, mint a háborúnak a háttere, elkezdenek fegyvereket gyártani. Tehát ők is elkezdtek fegyvereket gyártani, és tulajdonképpen ez volt, amivel ők részt vettek a szabadságharcban. Tudni kell azt, hogy ők nyilván ebből származik, hogy Magyarország második leghíresebb vasgyára volt az övéké, amit úgy hívtak egyébként, hogy Hoffmann testvérek és Maderspach Károly ruszkabányai vasművek. Ők nagyon jó kapcsolatban voltak az ország nagyjaival, tehát Széchenyivel, Kossuthtal és Bem tábornokkal is nagyon szoros kapcsolatban voltak, és
amikor elindult a szabadságharc, akkor ők elkezdtek fegyvereket gyártani. Ezen kívül a családnak a tagjai, tehát itt az egészen 15-16 éves fiúk is részt vettek a szabadságharcba. Tehát mindenki kivette a részét, és mindenki úgy vette ki, amennyire ő tudta. Tehát az asszonyok, ők is kivették a részüket, ők abban, hogy hogyan tudják segíteni, tehát hogyan tudják a gyerekeket ellátni, mit tudnak küldeni a katonáknak, és gondolom, hogy talán azzal, hogy aggódnak, vagy imádkoznak értük, tehát amikor még a szabadságharc folyt, és amikor a szabadságharcnak a vége lett, és a megtorlás ideje elkövetkezett, akkor volt az, hogy Bem tábornok már ugye visszafelé vonulván előre küldte a csapatait, hogy ő néhány napot szeretne eltölteni náluk, hogy kipihenje a fáradalmait, a sebeit ellássák, és tovább menekülhessen Törökország felé. De már akkor a Károlyék nagyon féltek, tehát ők azért pontosan tudták azt, hogy ha ők befogadják a katonákat, akkor ennek következményei lesznek. És ezért ők azt viszont nem tudták volna megtenni, hogy ezt a nagy embert, akik számukra a legnagyobb tiszteletet vívta ki, hogy őt minden további nélkül csak úgy tovább küldjék. Tehát egész egyszerűen ezt a neveltetésük sem engedte volna meg. Ők befogadták Bem tábornokot, meg a tisztjeit, ellátták a sebeiket, és csak néhány órát tartózkodtak náluk, és tovább mentek. És hát tulajdonképpen ez volt az ő igazi, úgymond bűnük, hogy ők támogatták a Bem tábornokot. És amikor Bem tábornok, ez 1849. augusztus 22-e, amikor ő elment, akkor augusztus 23-án bevonultak az osztrák csapatok, ilyen könnyű lovasságok, és elfogták mind Károlyt, mind pedig Franciskát, és a saját házukba tartották őket fogva. Egész éjszaka ott töltötték a saját házukba fogságba, tehát természetesen nem tudták, hogy mi fog velük történni, tehát ez egy rettenetes éjszaka lehetett. Azzal foglalkoztak, hogy minden iratot, minden fényképet és minden terhelő bizonyítékot elégettek. Tehát, hogy ne is majd, tehát, hogy ők nyilván gondolkoztak azon, hogy aki még ott van és még harcol, őket ne keverjék bajba, és elégettek minden iratot. És amikor másnap a katonák bejöttek, az osztrák katonák, akkor nem a Károlyt vitték el, mert mindenki azt hitte, hogy hát a férfit fogják megbüntetni, hanem az asszonyt vitték el helyette. Érdekes kérdés volt, hogy miért. Ugye Buchwald Franciska olyan neveltetést kapott, ami őt az átlag fölé emelte műveltségben, tehát ő átlátta a szabadságharcnak a fordulatait, együtt érzett vele, és mindenben a Károly mellett állt, tehát amikor fegyvereket kellett gyártani, akkor abban is segített, hogy például ki kellett csempészni a fegyvereket a szabadságharc számára az osztrákok orra előtt. Vagy amikor arra csapatok mentek, akkor ő ellátta őket élelemmel, ruházattal, sajnos főleg ezt a vége felé, amikor már kezdtek szétszóródni a csapatok, akkor volt ez igazán fontos. Tehát Franciska mindenben úgy cselekedett, hogy amit tőle tellett, mindent nyújtott. És ezt ott a faluban, vagy kisvárosban mindenki tudta. És ebben a városkában, mint ahogy minden településen, nagyon sokan együtt éreztek a szabadságharccal, de mindig vannak, akik nem. És itt is volt néhány olyan család, kicsit alaposan árulkodtak, tehát akkor, amikor bejöttek az osztrákok, akkor ők, az ezredes, meg a tisztek egy olyan háznál szálltak meg, aki árulkodott. És valószínű, hogy más ok is volt, ami a Franciskára irányította a figyelmet, mert Károly végtelenül nagy tiszteletben volt. És ő, mint ennek az egész ipartelepnek a feje, igazgatója és szellemi atya, valamint rengeteg ember kenyéradója. Ő akkora felháborodást váltott ki, hogy őt fogságban tartják, hogy a munkások fellázadtak, és már fenyegetően közeledtek is, hogy kiszabadítsák a Károlyt. És akkor azt gondolták szerintem, hogy végül is családban marad, akkor legyen a felesége. És hogy még jobban megértsük, hogy miért volt ez az egész tragédia, tehát hogy miért vesszőzték meg Máderspak Károlynét, ebbe közrejátszik az is, hogy Máderspak Károlynak az öccse, Máderspak Ferenc, ő egy honvéd ezredes volt.
Nagyon híres csatái voltak, a Fehér templomi csata az, amit véghez vitt, és a szerbek ellen megvédte ezt a kis falut. És Máderspak Ferenc már a megtorlás idején, tehát ez 1849. január 21-e, így valahogy ebben az időszakban, és menekülés közben, tehát megsérül, és menekülés közben meghal. És Zsombolya tájékán hal meg, tehát az is ott van Arattól egy 30 kilométerre körülbelül, és ott eltemetik. És mivel hogy nagyon nagy tiszteletbe tartották, ezért ott szépen eltemették a Ferencet. És amikor már ugye a bemtábornokkal való ez a néhány órás ott tartózkodás megtörtént, akkor Hajnau kiadott, ez eléggé az iratokból kiderül, egy olyan titkos parancsot, hogy ezen a családon bosszút kell állni. Tehát őt le is írja valahol, hogy a Máderspachok már nagyon sok borsot törtek az orra alá, és a Máderspachoknak pusztulniuk kell. És ő először azt akarta megtenni, hogy a Máderspach Ferencet a sírjából ki akarta ásni Zsombolyán, és fel akarta akasztatni. És ezt nem tudta megtenni, mert a zsombolyai... Hát sajnos nem véletlenül hívták ugye a bressai hiénának a Hajnaut. Ezt hál' Istennek nem tudta megtenni, mert a zsombolyai falu népe egy emberként megvédte. Ekkor fordult a haragja a Károly felé, akit viszont a ruszkabányai vasműveknek a 4000 dolgozója védett meg. És kimaradt és ekkor jött közbe az a bizonyos árulás, ami ilyenkor, mondjuk azt mai szóval jól jött neki. Kicsinyes árulás. Az a kicsinyes árulás, ami tulajdonképpen egy koholt vád volt, mert az volt a Franciska asszony ellen a vád, hogy ő egy császári egyenruhába felöltöztetett szalmabábút még a március csatáknak a győzelme idején ő eltemettetett volna valamilyen gúnyversek közepette. Hát ez volt, ami nem volt igaz, de ez egy koholt vád volt. És jött a rettenetes megtorlás, hogy őt kivitték a falu elé, a falu főterére, és félmeztelenre vetkőztetve megvesszőzték. Na most, hogyha így belegondolunk, hogy ő egy 45 éves, 5 gyermekes édesanyja volt, azt hiszem, hogy a mai szemmel néznénk, ez akkor is egy elég szörnyű megtorlás lenne, mindezt tegyük bele a reformkorba. Tehát akkor elképzelni, hogy egy asszonynak ez micsoda megaláztatás. És itt volt az, hogy ezt már a férje nem bírta elviselni. És amikor ő megtudta ezt a hírt, hogy a feleségével mi történt, ő akkor fogta a saját maguk által gyártott kis mozsárágyút, azt fölvitte a hegyoldalába, és elítette a fejét, és öngyilkos lett. Tehát nem elég, hogy a Franciska asszony megkapta ezt a büntetést, utána elvitték a karánsebesi börtönbe, és a börtönbe tudta meg a hírt, hogy a férje meghalt. Akkor persze az első pillanatában rögtön az jutott az eszébe, hogy ő neki meg kell halni. Tehát ott voltak a gyerekek. Hogy 5 gyermeke igen, van. És ott volt a vasművek. Szóval ez egy hihetetlen megrázó történet, most sem tudok száraz szemmel erre gondolni. A legfantasztikusabb az volt benne, hogy nyilvánvaló, hogy egy nyilvános megszégyenítésnek akarták kitenni az ikonyánkat. Mert nagyon egyszerű lett volna kivégezni őt is. De úgy látszik, hogy az asszonyoknak ez nem járt, ez a férfiaknak járt. Igen, és hát az asszonyoknak a megszégyenítés járt, és ez egy olyan csalafinta módon tervelték ki, hogy kivezényelték az egész települést, lakosságát így a domboldalakra, hogy lássák. Példát akartak statuálni vele, hogy így jár az, aki. Végül is ez ki is derült a végén, mert néhány évvel később Franciska felment a leggyűlöltebb emberhez, Hajnauhoz azért, hogy a fiát kiszabadítsa, mert a fiát büntetőszázadban... Ezek után személyesen megkereste Hajnaut? Igen, így van. Mert hogy a fiát büntetőszázadba küldték el, és ő felment, igen, és ő felment Pestre, mindent elkövessen, hogy a fiát kiszabadítsa. És ki bírta szabadítani? Igen, de ott is az volt, tehát ezek le vannak írva. Mi történt Hajnauval? Olyan gyorsan ment. Végül is ő kidobta, és ott elég csúnya jelenet zajlódhatott le, hogy ordítva kidobta a Franciskát, hogy ti vagytok az okai ennek az egésznek, ti magyar némberek, szóval valamilyen csúnya. Némbernek nevezte, de állítólag keményebbet is mondhatott neki. De hát ebből is lehet érezni, hogy a Franciska nem lehetett egy akárki, hogy még ezek után oda is elment hozzá, és aztán végül is úgy történt, ha jól emlékszem, hogy valami 800 pengőforintot kellett, igen, lefizetnie, és akkor szabadon bocsátották a János fiát. Ha jól tudom, egész idős korában is még látszottak a verésnyomai. Igen, ezt egy nagyon idős családtagtól
hallottuk, és időskorában is mondta, hogy még bizony ilyen újnyi vastag sebhegek voltak a hátán. Tehát, hogy érthető legyen, 4 katona egyszerre vesszőzte. Ezt úgy kell elképzelni, hogy nyírfa ágból font korbács, és 4 katona. Nem de tudjuk, honnan tudják mindezt ennyire részletesen, szinte órára pontosan? Hát hála a jó Istennek, ezt onnan tudjuk, hogy bár az előbb én mondtam, hogy az utolsó éjszakájukon mindent elégettek iratokat, de azért szerencsére megmaradtak iratok, és ami nagyobb érték, hogy megmaradtak ezek az emlékek a fejekben. A fia, Máderspak Livius megírta a kiskönyvét az édesanyja tragédiájáról, az édesanyjának a naplója alapján. Ez az, igen. Ennek az a története, hogy amikor mi belefogtunk a Katival a családkutatásba, ez most már úgy lassan több mint 4 éve, akkor annyit tudtunk a családunkról, hogy volt egy családfánk, azon volt egy csomó ismeretlen név a számunkra, és elkezdtük keresni egymást. Tehát ezt a történetet nem is tudták addig? Keveset. Ilyen 1-2 mondatnyit. Mi elkezdtünk ezzel foglalkozni, és az egyik családtagnál, akinek itt vissza kell egy picit menjek, de nagyon érdekes a történet, ezért elmondanám, Máderspak Mariettának a nagypapája csak 20 évet foglalkozott családkutatással, és ő volt az, aki visszavitte 1212-ig a Máderspak családot. Hihetetlenül érdekes iratok gyűltek ott össze, és mi erre rábukkantunk az ő unokájára, az ő irataira. És mivel, hogy mi nem vagyunk történészek, gondoltuk, hogy hát valami segítség kellene, és fogtuk magunkat, és fölhívtuk a telefonon, és megkérdeztük a Történeti Múzeumban dr. Hermann Robertet, hogy tudná nekünk segíteni. És mondta, hogy boldogan. És fölmentünk, és amikor ott elkezdtünk beszélgetni, akkor csak úgy mellékesen azt mondta, hogy hát itt van a Franciska naplója. Igen, hát az volt az első, amin úgy egy kicsit úgy megrettentünk. Ez még abban az időben, hogy a gótbetűs